Sziasztok! Szeretnék mindenkinek boldog új évet kívánni. Azért is voltam sokat távol, mert elfelejtettem beállítani a vakációs módot, úgyhogy igen, sokáig pihentem. De most végre folytathatom a játékot. Meg ugye most új évet kezdtünk. Na azt hiszem, hogy ott tartunk lassan, ugye még a játék szerint lassan elérkezik a szilveszter. Kíváncsi vagyok, hogy igazából ebből még mennyi van hátra. Folytassuk. Már gondoltam, hogy a két ünnep között befejezem, csak kicsit meg voltam fázva, úgyhogy így ezért lemondtam róla. Na, úgyhogy gondolom, aki még nem ismeri, aznak erről szólok, hogy valószínűleg unalmas számára, mert itt igazából a legtöbb idő azzal telik, hogy hát kipostázzuk ugye a csomagokat, vagy a leveleket. Ugye házról házra járunk, szerencsére van egy autó, úgyhogy azzal kell közlekedni. De időközben lehet beszélgetni is, nem mindenkivel, de valakivel igen. És nem tudom, hogy lesz-e valami hatása, de ilyen választásos párbeszéd van. Tehát döntenünk kell, hogy melyiket választjuk. Melyik mondatot. Úgyhogy még mindig nem tudom, hogy ennek... Ja, és most még csak 28 van. Hát még arrébb van a szilveszter, úristen. 28-20, úristen, még 4 napot kell dolgoznunk. Tehát vicces az, hogy még virtuálisan is dolgozunk. Nem csak a valóságban, úgyhogy... Na. Happy Saturday, everyone! Get ready for a pet peeve. Ja, meg sem néztem, hogy hol megyek. Mivel is kell? Erre egy? Még emlékszem a térképre. Na, azt mondja, hogy... Tehát megint tervezünk. Azt nézzük, hogy merre kell menni. A csomag csak idáig van. Na jó, akkor azt csináljuk, hogy elmegyünk erre. Hogy is lehet közelíteni? Ja, ezzel. Tehát végigmegyünk itt. Ide is bejövök. Itt. Itt és vissza. És a végén itt jövünk fel. Hol van valóban a hegyekben? Valami a fényen? Na jó, tehát akkor szokás szerint elmegyünk erre. Jó, ja. Nem tudom, hogy sötét. Ja nem, csak szerintem most jön fel a nap. Ja, azt mondták, hogy reggel van. Most már tudom, hogy az elején betartottam, hogy jobb készülvel, stb., de most már ezzel nem húzom az időt, megoldottam, hogy ennyire megy az időt. Boy, well, I'll bet you'll have the road all to yourself, Joseph. On to the women. We're starting the day sunny, but we'll have lots of snow for you folks later on. Beszélgetnek a rádión. Enough talking. Here are some tunes. There we go. És gondolom azért felnőtt besorolású, mert valószínűleg az eredeti játék az... Nem tudom mit akar. Ugye ez csak egy ilyen DLC, de hogy őszinte legyek, tehát ennek köze nincs a felnőtt tartalomhoz, ennek a résznek. Na jó, itt megállunk a kereszteződésben. Hogy is van? Lehet itt fut? Nincs. Ugye, mi szóval egy gyors, nem? Szilveszterből később. Mivel zárom be ezzel? Ja, R2-vel lehet kicsit gyorsabban menni.
Mindjárt ott vagyunk. Most már elég profin űzzük már ezt a szakmát. De csak digitálisan. Ó, milyen szok ez a kis karácsonyfa. Közben azért is jó, mert gyönyörködünk az utca szépségében. Szépen ki vannak dekorálva egyes házak, van amelyik ugye igényesen, valamik meg már túlzottan, de nem is baj, mert ugye ezért szeretjük ezt az ünnepet. Oké. Többnyire megfigyeltem, általában azokkal lehet beszélgetni, akikhez csomagokat viszünk. Fancy handwriting on this one. De általában úgy van, hogy vagy lerakjuk a csomagot ház elé, és ha be lehet menni, akkor lehet beszélgetni. De még egyszer sem ütköztem más autóval, hogy azt még nem tudom, hogy nem is szeretném kipróbálni. Hogy lehet-e. Na, micsoda hóember. Ó, nekik is van olyan karácsonyfájuk kivilágítva. Vagy hát ilyen kivilágított fenyőkbe inkább azt mondom. Na, mindjárt eljutunk a csomagos házhoz is. Megpróbálj gyorsan végigcsinálni ezt a napot, hogy elérjük a szilveszterit. Nem, 3 órában már most már befog. Csomag, akkor biztos beszélgetni fogunk velük. Biztos szerintem a riporterről fogunk dumálni. Múltkor is valahol itt voltak. Ah, the parcel, Thomas. Don't forget Miért nem the tudok parcel. bemenni? Ez szórakozz már. Ezek muszáj körbe mennem. No, silly me. I Ja, forgot the jó, package. semmi, jó, értem. Elfelejtettem már. Annyira mégsem vagyunk profi. Melyik lék? Ó, pont ott vagyunk. Jó? Nem értettem, miért nem mehet be. Ez mi? Valami Ghostbuster? Vicces. Yet another heavy package for you, Ben. Let me take that off your hands, Thomas. You know I feel guilty enough as it is. Having you lug around those car parts week in and week out. Igen, emlékszem, hogy akkor 88 mondtam, hogy úgy kéne játszani, hogy bunkók vagyunk. That's the job, Ben. Na most nem. Neither snow nor rain nor heavy packages Stay these couriers from the swift completion of their appointed rounds. I'm serious, though. If you don't mind me saying, you're getting up there. Ever think of hanging up the old coat and bag? Huh? Legyen ez. Not until recently, but recently? Yeah. Good for you. Think about it some more would be my advice. Son of a gun. It's the engine parts for the news van. Didn't expect them to come in so soon. Gondoltam, hogy volt szóba fog jönni. Ja nem, hát továbbra is. No, that's great. Now they'll be able to roam around PO for their report. Yep. With any luck, that thing will be up and running before the end of the day. Jó, yeah. Hey, don't rush it, Ben. Remember, you're getting up there yourself. Yeah. Now get going, you old-timer. Kösz.
Szerintem igazából teljesen mindegy, hogy melyiket választjuk. Én nem hiszem, hogy ennek bármilyen hatása lesz annak, hogy mit választok. De hogy figyeltem a válaszokat, szerintem nem lesz befolyással. Sítre. Nem? Még tovább. Ó, átmegyek az előtt síron. Tattó. Nagyon kíváncsi lennék, hogy miről szól az eredeti játék, mert igazából halványilag gőzöm sincs. Még annak idején kerestem Karácsonyi játékot, és azért vásároltam ezt meg. Ugye láttam, találkoztam az Adiát. Na? Nem sikerült az összeütközés? De ahhoz az eredet is meg kellett vennem, de ma azt majd később. Az a felbesorolásomnak, hogy mi lehet vajon, krimi? Ez elvileg annak az előzménye. Szerintem biztos, hogy a lánya szerepe. Várj, mi hol vagyunk? Main Street? Ó, tök jó. A belated Christmas gift? Maybe. Visszük. Nem ide? Nem. Megint a nénihez? Már harmadszor hozunk ki neki valamit. Ja, a Flagman nőhöz megyünk. De viszont annyira tetszik nekem, amikor az ajtón bejövünk, az a csilingelés. Ah, there you are. Could you bring this box over to the diner? And if they ask, there's no discount. Mint mondtam, nem leszünk bunkó. Sure, why not? Thanks. And remember, no discount. Roger that. Viszem. Akkor most vissza az étterembe, de jó. Hát ez kellett, hogy pénzt kéne kérni, de nem tudom, hogy hogyan dolgozunk. Ott valaki vár valakire. Na jó, akkor azt most már végén. Na jó, most azt nézem, hogy... Vagy most. Hol van? Ez az étterem. Ez a motel. Erdő. Valahogy itt volt az étterem, nem? Ja, ott a felkiáltója. Vagy ez? Szállíts el egy csomag. Vagy azt csináljuk, hogy erre elmegyünk, és itt vissza. Vagy előbb megyek erre, és aztán vissza. Mégis ha itt a posta, akkor célszerű. Visszafelé is el tudok jönni. Csak mind. Na jó, akkor menjünk most. Étterem felé. Nekem dudálsz, hogy ki dudál, ki nem. De, tudod, hogy mi az az 5 méteres távolság? Na, áll a kereszt az övékben. Ott egy róka. Az első vadállat, amit látunk a játék során. Na, végre látok ilyet is. De itt kerestem a szarvasokat, azt nem találtam. Miért nem írják, hogy róka beszél?
Nehogy előssük szegényeket. Úgy kéne menni. Először erre. Ott jövünk. Ilyen közelebb. Ó, már kezünkbe is van. Nem, hogy itt nem tudok átmenni. Na jó. Hi, Thomas. Oh, please tell me that's a big box full of snacks from the general store? This is a big box full of snacks from the general store. Azt mondtam, hogy mondjuk. Hát végülis ezt mondtam. But without a discount on what's inside. No discount? Is Nancy Nu ezt Carlisle mondtam. really trying to charge me full price for snacks that are about to go past their expiration dates? Yikes, that would be pretty sad. I can't believe people could be like that. That heartless Az. creature. Vágom. Ebben nem vagyok bunkó, mert teljesen egyetetek. That sums her up pretty well. She always manages to drive me up a wall. I know I'm not the only one who feels this way about her. De I'll szép. stop bothering you now. Tetszenek I'll a think of something. Don't dekorációk. you worry. Mentem. Ops. Bad. Szóval sietek, hogy elérjem azt a december 31-et. Nagyon kíváncsi vagyok, hogy mi lesz. Mi lesz a szilveszteri buli, hogy a tó körül valami jó kis vízi játék, vagy ilyesmi. Mondtam, utána erre megyünk vissza. Igen. Így érdemes. Gyorsan lehet menni, nincs itt alig van autó. Az a csomag az valahol benne lesz az erdőben. Csoda, hogy ide nem laktak hálót. Bármikor leszakadt ez a szikla. Vagy sem. Itt vigyázzunk, hogy egy szarvaság. Ups! És még nem sikerült ütközni. Hoppá! Ahhoz képest azt hittem, hogy itt nem nagyon járnak autók, elég sűrű jöttek viszont. Stop! Tudom, nekik van elsőbségük. Nem jön senki semmi, gyorsan balra. Mi ez a sok autó? Mondjuk reggel van, meg úgy gondolom többen is dolgoznak, hogy vége a karácsonynak. Ó, havazik. Elkezdett havazni. Változik egyébként az időírás is a játék során, mert volt már fényes napsütés, köd, tök volt. Valahol levél. Valahol. Aj! Itt van valahol. Nem meg itt. Mi? Na jó. Angol szöveg jött. Another satisfied customer. Unless it's Bill's. Csomag. És miért nem szállsz be? Hiába nyomom azt az X-et.
Itt hogy megyek oda? Ja, hogy itt van valahol a csomag. Valószínűleg ez. Nem szeretném mondani, hogy Heron helyett mit olvastam majdnem. Okay, let's get this to its destination. Csak eznek kell lenni. Azt hittem, hogy majd arrébb lesz. Tuti, ezt le kell rakni. Igen, gondoltam. Another day, done and dusted. Na, akkor gyorsan rohanjunk, hogy elérjük már azt a szilveszteri napot. Na. Nincs? Na. Most még 3 nap, nem hiszem el. Majd hogy gyorsan ledolgoztuk ezt a napot. Kiszállunk és akkor megyünk tovább. Mondom, megint telefonálunk, vagy most megint elkezdünk. Hát milyen kedvesen jön. Hi there, Beth. What brings you here? I saw you arrive just now, so I decided to venture across the road with a minor request. Valami angol szöveg jött nekem. Csak most nincs kedvem azt végigolvasni. Csak a chaten. De valami nagyon hosszú, majd azt... Valami ajánló jött egyébként. Ajánló szöveg. Sure thing. What can I do you for? It's just one small thing, I promise, and... Well, I suppose you can see what it is. A first gift to the little one, you see, since Christmas in Georgia fell through. It just needs an address and I'm not sure where to put it. Could I leave this with you so you could make sure it gets where it needs to go? I have the information right here on an old envelope. It's the return address in the top corner. Természetesen ott csomag... Nem, ott természetesen, hogy nem. Jó. Of course, Beth. Megbízhatja. I can understand that labeling a package like this can seem daunting. Bears will do that to you. You're a real gentleman, Thomas. Thank you. I have a stack of returned holiday gifts that need sorting before I close. Birkózás. I've handled many a strange parcel in my day. Not to worry. I'll take care of it. Thank you, Thomas. Truly. I'll get the postage to you later, I promise. Oh, and please tell Emily I have a great idea for this Sunday's girls' night. It's a surprise. Oh. Bye now. Sure. Enjoy the rest of your day. A szilveszteri napot várom. De jó. Jön a következő nap. Ez most legalább gyors volt. Most nem kérdezte, hogy... még délután. Ja, tényleg minden nap van telefonbeszélgetés. Hi, Meredith. It's us. Your dad is standing right next to me. Hiya. Hi. Shouldn't you two be at Moe's right now? Yeah, we're about to jump in the car, but we wanted to share some exciting news with you. Oh, first things first, though. How was your Christmas? Well, I worked. And Tess and I made a Christmas meal you probably won't ever find in a cookbook. But we had a lovely evening. Thanks, Mom. Can I get the exciting news now, please? Okay, so your dad and I will fly into Florida this September. I won a sweepstakes. Get out of here. Wow. Idén szeptemberben, That's so awesome, Mom. Florida in September. Beats the PO az nem weather, jövő évben, bocsánat. Oh, sure does. Idén nem lehet Dad, szeptemberben, ha most december van. Az csak jövő évben. Beszélj? Na, náhogy. I sure am. Aren't you worried about flying there? Last time you came to visit, it took a few hours for that green tinge to leave your face. Oh, Meredith, don't make it worse than it was. Fine, fine. Maybe he just boozed too much on the plane.
Have you checked if the flight includes free cocktails? Best bring your flask, Dad, just in case. If you were here for Christmas, you might have gotten one from Santa. Oh, well. I may not have been there, but at least my boss called to interrupt your dinner. Sorry about that, by the way. Rest assured he was appropriately ashamed. We all make mistakes, Meredith. Some of us just more than others. I can't disagree there. Oh, hey, you two shouldn't keep Maureen waiting. You're right about that. Your dad will go and get the car warmed up, right, honey? That's my cue. Bye, Em. Take care. Bye. Have fun tonight. Na, akkor végre elértük. Most már gyorsan menjen, teljem ez a pár nap. Thanks for getting the car all toasty for us, honey. Oh. Hát ilyet nem fog. You're very welcome, dear. It's my most pleasure. vissza... We've been doing próbálom this for decades now. bepótolni a Never költésüket. stop looking forward to spending my Saturday evening here with Ja, most you. van, amikor együtt vannak egy estét. Ezt fogom választani. I feel the same way, Em. I'm a lucky man to have you. Good evening, you two beautiful people. Ready to order? Hogy ne? Or Azt should is I lehet just választani? write down pancakes for lovely Emily and a T-bone steak for Big Thomas here? Oh, Maureen, your intuition never ceases to amaze me. It sure is pancake time for me again. Nagy Tamás van. Hát most nem tudom, most azt hiszem van még valami. Legyen ez. Legyünk kedvesebbek. Big Thomas would very much like that, Maureen. Thanks. You got it. Be right back, folks. Ashley, it's pancake time! And get the steaks out! This will never get old. But Beth making surprise plans and this Florida trip landing in our lap got me thinking a little bit. If we're getting close to being able to do whatever we feel like doing, does that mean we should stay in PO forever? Ez mind a három jó válasz, az az igazság. Hát... Melyiket válaszom, mert... Nagyváros... Nem válaszolunk nagyvárost. Jó, ők inkább a kisvároshoz szoktak. Nekem tetszik ez a hely, ez a tavacskával, hegyekkel, minden, de hogy megyünk önni. Bocsánat, megpróbálok a... Miért? Attól függetlenül innen is el tudok menni bárhova. De szép itt lakni. Yeah, of course. I can't imagine living anywhere Kisváros, else. mindenki ismer mindenki. It's also very hard for me to imagine. But it snuck into my mind and it doesn't seem to be sneaking out. And it's not like your arthritis will stop acting up in weather like this. I am looking forward to that Florida trip the more I think about it. It's a perfect opportunity to test the waters. Oh, wasn't it nice the way Meredith reacted to the news? Although I'm sure she's a little envious. Most ez nem tudom, hogy még ez folytatódik? Akkor volt utána ilyen vagy... Legyen. Yeah. When's the last time she had a few days off and left the big smoke? Okay, folks, while Ashley's busy in the kitchen, it's time to fill Mo in on a few details.
A little birdie told me you two were off somewhere fancy. Maureen, I was planning on telling you and the girls all about it tomorrow evening. But I'm sure you've also heard it's Florida in September. Oh. Florida in September. Oh, imagine that. Oh, I'm so happy for you two. Thanks, Maureen. Jobban ismered Diót, mint mi. Én ürügyen jártam a Floridában, kérdezem. Have you ever been to Florida? Are you offering your ticket to me? Oh, Thomas, that's so nice of you. Nice try, Maureen. Nice try. But the only one sitting next to me on that plane is my man. Are you totally sure about that, though? No, no. I heard that a certain Walter Morgan will probably not be very lenient with holiday requests from the postal office employees. Most legyen ez. Most nagyon szeretnénk Floridában menni. Haha, Morgan. His bark is always worse than his bite. If Walter Morgan gets in the way of that, I'll get in his way. I don't think I'm supposed to actually run a bar, but sure. Tele van a szája valakinek? That means dinner's almost ready. Be right back, Közben megkóstolja az ételünket? Azért beszél? Things like this. Így. They bother me sometimes. Maureen's a sweetheart, but it's almost impossible to have a private life here. That sure is true. Hát én úgy látom, hogy most a feleség nagyon szeret menni. Nem mindig jó, ha mindenki ismer mindenkit. Igen, most ezzel gondolkoztam én is. Viszont ha jó a közösség, akkor meg jó, mert ugye olyan szempontból, hogy mindig köszöntök egymásnak, kedvesek vagytok, segítenek egymáson, mindent tudnak, tehát ebből a szempontból úgy jó. Ugye a nagyobb városban jobban elidegeneknek az egymást az emberek. Csak azt mondom, mert ugye, tehát ott is vannak ugye barátok a nagyvárosokban, meg... De én úgy látom, hogy nagyon gondolkodik a nő. Részt választjuk. Would be nice to walk around somewhere without everyone calling you mailman. That's a good thing about working at the motel. Most of the people I'll never see again. Oh, Maureen's heading this way again. Let's just enjoy our lovely dinner together, shall we? Miért? Nem megveszted eddig? Ó, nem, ezt nem mondom. Ó, hát ez még jobb. Ez jobban is tetszik. Have I already told you that you look wonderful tonight? Look alive, folks! 2 plates of the good stuff. Na, lesz már végre 29. Majd még történik valami. Na, végre. Na, csak már annyira kíváncsi vagyok, hogy mi lesz 31-én. Van kutyaház. Oh, Thomas, my dear sweet husband. Az egyetlen is igaz nincs. Na, azzal nincs autogram, azt nem mondom. I know that tone. You've got a chore for me, don't you, Em? Yes. I'm sorry to ask this of you on your Sunday off. Én vasárnap van, nem is figyeltem. Ja, akkor azért vagyok itthon. Na, végre legalább egy nap, amikor nem kell dolgoznom. Well, the TV crew would very much like to rent some movies from the Flick Shack today. But I couldn't just let poor little Angie ferry them over in this weather. So... Te magad vezetsz az... Nem mondom neki, nem mondok neki ilyenek. So you promise them I'd do it? Bingo! Would you, dear? Pretty please. Azt hittem, nem dolgozom. De szép fájuk van. Jaj, ez a kandós milyen szép. Nem nézhetjük meg a lakáson jobban. Ja, ez nem olyan játék. Oh, thank you so much, darling. Tell you what, I'll make some extra tasty snacks for your poker night tonight. How's that?
It's a deal. Ugyan, tehát ez a játék úgy látom, hogy kicsit a kettő dimenzió és három dimenzió keveréke. What in tarnation are you doing out and about in the mail truck on a hát a háttér Sunday? az inkább kérdés. Igen. Ja, igen. Came to pick up some movies for the TV crew. Oh, I know. Your wife called ahead. Na, hogy ezt mondom. Happy to do it for Emily. And for you. And for the TV crew. Parts of it, anyway. But first things first. So, what's the hot gossip on these out-of-towners? Well... Hát jól érzi magát a két asszisztens, vagy nem tudom kicsodák. Mérnök, ez is a producer, gondolom. Hát gondolom most mind a háromról fog beszélni. Connor Price is the star of the show, of course. Hát igazából, ha füvezik, akkor normális. Az nincs itt egy negyedik választás, nem mindegy. Didn't like him at first, but he's less of a jerk than he seemed. Hát amikor már be volt szívva, akkor... Well, there's a ringing endorsement. Connor Price, KNW6. Not as big of a jerk as you might think. What about the rest? There's Gabriel Serrano. He's the sound guy. Majdnem kufirca. Na jó, nem mondok ilyet. Ja, hát ez igaz. Maureen seems to think he has a crush on Ilsa Richter. Yeah, that may well be mutual. So anyway, let's get down to brass tacks. According to Emily, our intrepid reporters have 2 rooms equipped with VCRs between them. One for Connor Price, KNW6, and one for Ilsa Richter. Great. I know what we should get for Connor. Áldozat, minden elnök férfi. Az összes... Hogy nyelv barátok és hogyan befolyásolja? Legyen ez. Szórakozzunk. Got any motivational tapes on how to win friends and influence people? Great idea. But Connor's already made his pick. Octopussy. It says it's James Bond's all-time high. I guess they forgot about that time he went to the moon. Fine by me. And what did Ilsa choose? That's where we come in. See, she wants us to pick the movie she'll be watching with her colleague, Gabriel. Huh? Thomas, she wants us to pick the movie she'll be watching with Gabriel. Játszhatunk házasság azzal, hogy valami romantikus. Szórakozzak? We can play matchmaker by picking something romantic. Got it. Exactly. Guide Cupid's arrows, so to speak. After all, 'tis the season. Legyen ez. For a little post-Christmas magic? Maybe. You and Emily are regular customers, so you know what I have available. So, which film will it be? Azt, ne. Móka. Legyen ez. Trading places. That one's a hoot and a half. Thomas, that's not a romantic movie. Miért ne? Gosh. Jó. Let me pick something else then. Legyen ez. What about Scarface? I know I enjoyed that one. Thomas, that's not a romantic movie. Gosh. Most addig kell, míg nem választom azt. Nem akarom love story-t.
Ezt választom. Addig zorakozik velem a csaj, amíg nem választom a love story-t. Maybe they should keep things professional. Just seems like the wiser option. I suppose you're right. It was fun while it lasted anyway. Anyway, no, I'd best be on my way getting these to the motel. Yeah, thanks for doing this, Thomas. My car, much like myself, is not built for snow. Say hi to Emily. Will do. Bye, Angie. Most elvileg, most olyan filmet választottunk, amit Tomás néz és Gabriel, ugye? Nem Gabriel és Ilsa, vagy hogy hívja. Ha jól értelmeztem, ugye a két férfinak kerestünk valami. Hova megyek? Csináljuk. Most fogalmam sincs, hogy hova kell menni. Ja! Ja, motel. Ja, köszi. Ott a felkiáltója. Melyik a legközelebbi út? Mindegyik ugyanolyan távol van. Talán ez egy kicsit gyorsabb. Ez. Ha erre megyek. Szerintem. Na jó. Megyek. Aztán majd kiderül a végén, hogy nem a last story-t választottam, hogy mi lesz belőle. Út felé megyek. Tom. Ja jó, jó felé van a lacska. Ups, mi van? Járda? Ja, tűzcsapnak mentem. Ott látom a hegyet ott a távolban. Na, megelőzzük? Bocsi, sietek. Még egy róka. Egy szalvas ezek. Nem. Jaj! Jaj, bocsi! Még nem lehet eldönteni, hál' Istennek. Azzal, hogy annyira előre néztem, hogy nem vettem észre, hogy már kanyarban. Igen, veszélyes ilyen hol vezetni. És hát ilyenkor nem ajánlatos, hogy gyorsan menni. Amit mondtam, rohanunk, hogy elérjük a december 31-i napot. Lehet, hogy az lesz az utolsó rész, mert nem láttam utána semmilyen programot. Nagyon-nagyon remélem, hogy az a végre vége. Mindjárt ott vagyunk. És megérkeztem. Nincs egy külön belépő ide. De, lehet. Az? Na. Special delivery! I need the room numbers for Price and Richter. Just drop them off at number 6. That's Richter. She'll take care of it. Thank you!
Right. I will. Good day. Hatos. Na, akkor megkeressük a kodost. Nálam van egyetlen a CD? Nem látok semmit, hogy nálam lenne. Na. Azt mondja, hogy... Jaj, de hülye akkor mégis elásztalít kellett volna. Na most melyik? Legyen ez. Movie delivery for car problem solver Ilsa Richter. Örülök, hogy itt vagy. Yes. Oh. Bocsi. Na, csak a vezeték kicsit belement a macsek. Jó, és folytathatjuk. Excuse me, Mr. Price. I thought this was Ilsa's room. No, that's room 9, but think nothing of it, my guy. Ooh, you got me my Bond movie. Visszatökjen. Yes, sir. Apparently it's James Bond's Lászlóit all-time kellett high. volna. Én azt hittem. Love it. You know, Moore's an even better 007 than Connery. He just oozes that classy British wit. Thank you so much. Azt hiszem félre néz. Ez most mi baja? Pow! Akkor mit mondod 9? Akkor mit is hoztam neki? Még a Love Story-t? Lehet, hogy a csaj végül osztotta oda? Hopkop, mondjam ezt poénból? Mondjuk ki a nevét. Movie delivery for Ilsa Richter. Yay! Good to see you, Thomas. So, what movie did you and Angie pick for me and Gabe? Here you go. Scarface. Heard a lot about this one. Should be exciting. Nem tudom, hogy a sebhelyes arcot most érdemes volt választani? Azt hiszem az a Scarface. Vagy a Love Story-t kellett volna, de a Love Story... Elmondjuk ezt. Can't go wrong with Al Pacino. Great actor. Mm-hmm. Oh, and speaking of saying hello to my little friend, on your way out, could you give a quick knock on Gabe's door? Just so he'll know it's movie time. Oh. It's room number 2. Will do. Great. See ya. Jaj, elfelejtettem, hogy is volt? Hát. És kiírja, hogy kopog. Kettes. Gabriel Serrano, the lady in room number 9 humbly requests your presence for an evening of home cinema. Thanks, Thomas. I'll be right over. My work here is done. Most kapok a fejemre, mert nem romantikus filmet hoztam. Okay, Ben. Question for you. Do you have that ace or not? You don't have to say yes or no. Just say anything. All I need to hear is one word from you to know if you're bluffing. Nothing? Not even a twist?
twitch or a blink. All right, I'll do the talking. I'm all in. Call. And he just instantly calls me. Great. I don't even need to see your hand. Nyomosan a férfiest, és gondolom a feleségnek van Thanks, a Jack. nőiest. You got unlucky there. I don't know. I just don't have the patience for poker. You know, reading a poker book ain't gonna change that. Hey, Thomas? Why are the curtains closed, by the way? Last time I checked, home games are legal. Válasszuk ezt szerintem is. Oh, I don't know. Just feels more cozy, I guess. Thomas, we don't need to keep this a secret. Walter Morgan's on my tail. Someone snitched on me, and now I need to lay low until I have a good enough alibi. Morgan again? What'd you do, Frank? But that I hope you didn't put ladies' underwear in his briefcase again. And please tell me you stop putting dead rats in his exhaust. The classics. No, I didn't prank him at all this time. He's just out to get me. All I did was sell fireworks to someone. He said something about that being my third strike. I might actually lose my job, fellas. Don't you think he's bluffing, Frank? I'm afraid not, Thomas. I'm not gonna call his bluff in any case. I just need a plan. I'm guessing they don't have any photographic evidence. Pictures of you selling these fireworks? Just that there's a guy fitting my description. What are you getting at? I might have a little plan. But let's first play a few more hands. I'm down almost $30. One sec, Jack. Frank, I'm curious. We know Walter Morgan has a few reasons to dislike you, but why do you dislike him? Az, hogy belezavarodtam, mert azt hittem, hogy a riporter és a Gabriel néz filmet, és én nem értettem, amikor Ilsával szeretném, akkor miért ők néznek filmet, és én hülye. Az, hogy belezavarodtam, hogy ki milyen filmet néz. Sajnos, hogy rosszul figyeltem. Szóval kiderült, hogy végülis a srác a nővel nézett volna a filmet, úgyhogy elszúrtam, a lábsztorit kellett volna választanom. Bocsi, félreértettem. Kicsit ott... Most kit elnéz, igen. Ez így van. You know I'm no snitch, Frank. Thanks, boys. All right. So this one time back in the summer of '69, it was before I started working in PO. There were a couple of pesky stray dogs wandering around HQ. I say pesky, but they never really hurt anyone. Just got a little excited if you walked past them eating a sandwich or whatever. Can't blame them, huh? They were hungry, even though I fed them every now and then. Morgan found out, of course, and after one complaint too many, he took matters into his own hands, or should I say, feet. He lured a couple of them behind his car, and before I knew what was going on, it was too late. I heard a loud and gut-wrenching howl. Yes. I saw two dogs run away, and Smokey, my favorite one, limped after them. It's the last time I ever saw those sweet dogs. Then Walter Morgan looked me straight in the eye with a smug grin on his face, and he said, "This is how you do a proper job, Frank." I can still see that grin when I close my eyes. Okay, that does it. Walter Morgan is now on my eternal shit list. And I'll make sure the rest of PO knows about it. Poor Smokey. Dogs can survive a broken leg, right? What a despicable human being. I can't believe he did that. Well, he didn't. I was joking, of course. I don't really have a good reason for disliking Walter Morgan. That boring old pencil pusher just rubs me the wrong way. Damn it, Frank, you had us good! Okay, folks. Ante up. Here we go again.
Most sajnos elrontottam a felelmesek napját. Na, mindegy, ez van. Na, végre, 30-a. Aztán lehet, hogy végre ebben más órás lesz a játékban már. Nem tudtam, hogy mennyi lesz. Megint itt bújt. Hey, Frank! Na jó, ez nem. What are you doing there? I'm trying to stay out of sight. Looks like Morgan will be at the post office all day. Listen up. Jack and I cooked up a little plan. I'm sure Morgan will be gone soon. But I gotta get out of here now. You haven't seen me. Tudom, hogy szeretsz az ölembe lenni, de... Jó. Na, azt mondja, hogy... Így. Csinált? A madzagok közé mész. Így. Csináltassam. A lényeg. Na. Folytköv. Na végre. 30-a van már. Top of the Monday morning, Pete. Ó, mennyit. Stabil. Azt mondja, hogy... Oda megint nem kell menni. Újabb tervezés. Nem ezzel lehet nagyítani? Na azért, nem értem, miért nem engedte. Hogy menjünk. Azt mondja, hogy... A macska. Majd már nyugtan egy kicsit, kösz. Majd kezdjük fönt. Fönt. Azt hiszem, melyik a leggyorsabb útvonal. Erre... Erre le. Csomag. A végén ezek. Majd inkább így kezdjük ezek a levelekkel, és jó. Jobbra, és megint ezen a kis úton jövünk vissza. Na jó. Megvan. Yo, we're starting this week with jobbra megyünk. from Lucinda. PO positive or pet peeve? Hi, Jack. KNW6 TV crews filming in PO yesterday with Connor Rice. As a big fan, I just had to ask him for an autograph. He asked me for my name, but he kept calling me Linda. Even after I corrected him twice. Isn't that just rude? Well, that's a bit rude indeed, Linda. I mean, Lucinda, of course. Or my bad. The weather prediction for today, bright but chilly. Hold on. Jó, szerintem csak eddig kell eljönni. És ez a hova? Így? Már nem sok van szilveszterig, azt mondod. Hát igen. Valóban nincs sok hátra. Hát biztos, hogy kell még szilveszteri napon is van, amennyit dolgoznunk. Mondom, csak reggel. Bocs, hogy megálltam a kereszteződésben. Én csak egy postás vagyok. Okay. McGill's got such a great price on this house when the Sugarmans moved away. Viszont azt bánom, hogy elszúrtam a románcukat. Azzal, hogy a sebhelyes arcú filmet adtam oda. Ami abszolút nem egy romantikus film, de hát... Bocsász. Igen, az, hogy ott összezavarodtam. Már azt hittem, hogy a riporter meg a másik apsík fognak filmet nézni.
Az úgy nem jól figyeltem. Ezt erre megyek. Ott. Vagy... Aj! De cuki! Ez most mi volt? Oh, Thomas! Hello there! Could you be a sweetheart and bring that over to me? Ja, ennyire macskás vagy. De jó. Oh, careful now. Robert cleared most of the snow, but it's still a bit slippery. Thank you so much. Azt mondod, hogy hirtelen én sem tudom, hogy kinek lesz az a film. Ja, akkor jó, akkor te is. Ugyanúgy voltál, mint én. Igen, mert vezetéknevükön szólította, és ezért nem tudtam eldönteni, hogy most melyik. Nem, az első. Good day to you too, Mildred. And Genevieve. Thomas, honestly, this isn't Genevieve. Akkor megnyugodtam, hogy nem én értettem félre. They look nothing alike. Vagy nem csak én. Isn't that right, Mortimer? Oh, pardon me, I can't quite keep track of all your cats. Ennél még több? Well, I do have a lot of them, but not quite as many as there are streets in Providence Oaks, and you can keep those apart. So, what do you have for me today, Thomas? Just a letter. Let's see. Elolvasol előtte? This sounds interesting. Apparently, I need to make a few copies of this letter, and if you send this letter along with $5 to the first 6 people on this list, your name will be added to the bottom. Soon enough, your name will rise to the top. Then many people will send you $5. You will earn lots of money with one small investment. Oh, what a great idea! What do you think, Mortimer? Azt, hogy átverés. Üsd ki magad. Hogy baszhatok ilyet? Egy idős, hogy üsd ki magad. Ez az, igaz. Ez pontosan. Mildred, that's a classic chain letter scam. Don't fall for it. No one ever got rich off of one of those. Pontosan. Well, except for the post office. Are you sure, Thomas? They make it sound so easy. Ezt kell mondani, bízom bennem. Trust me on this, Mildred. If you've seen one pyramid scheme, you've seen them all. $30 is quite a bit of money. I'll think about it. Így se hisz nekem. You do that, Mildred. See you at Moe's tomorrow night? Probably. Bye, dear. Nem sikerült, látom, meggyőznöm. Hát... És most bekanyarodás. Várjál mindjárt. Egy kicsit. Itt van. Most várjál. Na és most mehetünk a másik irányba. Kimegyünk. Yeah. Csak utána azon a kis úton megyünk vissza. Csak akkor majd lefelé, és akkor azt úgy megyünk a lakás szerint a postához. Még jó, hogy a víz nem jön ki, amikor neki megyek a kis csapnak. Ott volt egy modell. Most veszem észre, hogy fényes napsütés van. Tök jó. Itt milyen a fő. De szép. A hegy. Madárka. Mehetünk.
Ez már 3D-s, csak az épületek belsejében kétdimenziós a háttér. De itt már minden más 3D-s. Tetszik nekem ez a kettőzés. Megint a kikötőhöz megyünk, azt látom, hogy a horgászatkihez. Még egy róka. Ennyi róka van. Lassan, vagy itt kell befordulnunk jobbra. Egy. Jaj. Is vagyunk. Ó, ott állnak emberek. Jaj, triport van. Levél. Lehet, hogy dumcsizni? Tudom, hogy arra van a levél, de én most megyek. Lehet, hogy tönkretettük a románcot, mindjárt megtudjuk. Okay, are we rolling? We're rolling. Megy magától, nem tudom bennem. Okay, let's get this in one. I'm freezing my ass off. When Chekhov saw the long winter, he saw a winter bleak and dark and bereft of hope. Yet we know that winter is just another step in the cycle of life. In the summer months, this lake is bustling with activity. As the local fishermen cast their rods, the tourists plunk down hard-earned cash to rent a boat and spend a delightful sun-soaked day on the water. Not so during this particularly harsh winter, however. Now the watery heart of Providence Oaks finds itself completely frozen over. No, that won't do as an analogy, because now we're sort of implying the residents have grown cold-hearted during the winter. Doesn't work, doesn't scan. Yeah, and what was with that Chekhov stuff? I don't get it. Chekhov? Like from Star Trek? All right, let's try something else. Hey, wait a minute, Mr. Postman. How's it going? Megint beszívott, azért viselkedtek ilyen furán. Hi, Mr. Price. Did you enjoy the movie last night? Hey, listen, how about I ask you a couple of questions on camera? Just simple stuff about the town. Oh, yeah. Sure, I'd be happy to. Great. Just move over here. Most mérgesek lesznek rám, hogy miért nem lábsztorítottam. Yeah, that's fine. This'll be great. The lake as a backdrop. Perfect. Let's go. All right. This is... His name is Thomas Weiss. Oh. I knew that. Thomas and I go way back. As the local mailman for truly countless years, Thomas Weiss knows Providence Oaks like he knows the back of his own hand. So, Mr. Weiss, how would you characterize this small, cold town and its warm inhabitants? That's easy, Connor. Azt nem tudom, mi? Most honnan tudja, hogy melyik lesz ezek közül a jó? Megtanultam. Akár úgy vagy vele, akár következő világos. Talán ezt választjuk. In the eons I've been the local mailman, I've learned one thing. Providence Oaks. Ez a mi gyönyörű város. Ja, igen, mert nem tudja ki legyen ez. Mindenki a PO-t mondja. Providence Oaks. Ott összegyűjt a... Ez jobban tetszik. Seems simple enough, although it's not without its complexities. But one thing's for certain. Aki vettem, a hatalmas. Értem. Nem melyik legyen. Ez a... Költői. Szebb. Inkább leír, ez inkább költői.
When the low winter sun hits that shimmering water just right, you realize. Mindent mondjam kétszer. Vagy próbáljuk beléjük rögzíteni ennek a helyszínnek a nevét. Nem? Ezt választottam csak azért, hogy tanulják már meg a... Ugye azt hiszem ez a riporter nem tudta, hogy hol van. Tudta kimondani, úgyhogy... Providence Oaks is breathtaking. Vagyunk, bármi is. Legyen ez. And wherever you are, or whatever you face... Az ott. Ez. Here, a goodbye never has to be a farewell. And cut. Ah, that's so sweet, Thomas Weiss. Completely unusable. But sweet. I know I've got goosebumps. Yeah, that went well, kind of. Now, let's scout out the establishing shots at the far end of the pier. Let's go, Connor. Aye, aye, Captain. Gabe, you can take 5. My advice would be to take those 5 in the van, to reduce the risk of any further ass freezing off incidents. Noted. Thanks, Ilsa.